Álomszép otthon? Velünk gyerekjáték. Eszlüsszé Stúdió Kft. Szexárd. www.eszlüsszéstudio.hu. Gyerekgyilkosság. Térkővel végezte ki a 6 éves áldozatát a szexárdi gyerekgyilkos. Özönvíz. Percek alatt kerültek víz alá Szexárd utcái az eső miatt. Vízelvezetés. Három utcában alakította ki betonozott árkokat Győrén. Zsebtolvajok, autófeltörések. Több lesz a rendőr a strandok környékén. A Tolnatáj Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! Térkővel verte szét a fejét a 6 éves Leonettának a szexárdi gyerekgyilkos. A kislány mindenképpen meghalt volna, olyan súlyos sérüléseket szenvedett, ám a halálát vízbefulladás okozta, ezt állapította meg az orvos szakértő. Az emberölés ügyében most zárult le a nyomozás. Kollégáim a helyszíni szemle során itt találták meg. A gyilkosság helyszínétől néhány méterre egy bokorba rejtve találták meg a rendőrök az eszközt, amivel K. Dániel brutálisan szétverte a saját 6 éves unokahúga fejét március 8-án. A rendőrök biztosak abban, hogy a férfi szexuális indíttatásból csalta el a kislányt a patak partjára, a DNS-ét viszont nem lehetett kimutatni az áldozat testnyílásaiban. Az viszont biztos, hogy legalább négyszer mért hatalmas ütéseket az áldozat fejére. A kollégáim a bűncselekmény elkövetésének közelében egy vérgyanú szennyeződéssel ellátott térkövet talált, melyet szakértőhöz küldtek. A szakértő megállapította, hogy a térkövön mind az elkövetőnek, mind pedig a sértetnek a DNS-ei megtalálhatóak. Ezzel bizonyossá vált az, hogy az elkövetés eszköze ez a térkő volt. Mégsem ebbe halt bele az orvos szakértő szerint Leonetta. A kegyetlen támadás után ugyanis a 19 éves férfi métereken keresztül húzta a füvön a kislány, addigra már valószínűleg mozdulatlan testét, majd a patakba dobta. Az orvos szakértő megállapította, hogy a kislány halálát a rajta lévő számos súlyos sérülés ellenére nem azok okozták, hanem a vízbefulladás okozta a halálát. A rendőrségi nyomozás most zárult le, mivel a nyomozók biztosak abban, hogy a gyilkos szexuális indíttatásból követte el a bűncselekményt, ezért azt javasolják az ügyészségnek, hogy aljas indokból elkövetett, előre kitervelt, 14. életévétben nem töltött védekezésre képtelen személysérelmére elkövetett emberölés miatt emeljen vádat K. Dániel ellen. Ha a férfi tettért, legfeljebb 20 év börtön kaphat, mert a gyilkosság idején még nem töltötte be a 20. életévét. Özönvízként árasztotta el Szexárdot hétfőn kora este az eső. Alig fél óra alatt több mint 40 mm csapadék hullott le, amit sokáig egyáltalán nem tudtak elvezetni a csatornák. Nézőinktől rengeteg megdöbbentő videót és képet kaptunk, az eső pedig a tűzoltóknak is adott munkát. Kollégán készítette ezt a videót hétfőn kora este a szexárdi Mikes utcában. Látszik, hogy néhol az autók rendszámáig ért a víz. Kora este percek alatt öntött el a várost az eső. Televíziónk Facebook oldalán rengeteg videót és képet kaptunk nézőinktől. Ezen például az látszik, hogy egy autó alig tudott haladni. A felvétel készítője még meg is jegyzi, hogy a kocsi talán el sem tud indulni. Nem tud elmenni. Ezen a másik nézőnktől kapott videón jól látható, hogy az egyik utcában szó szerint hömpölygött az esővíz az úton. Úgy tűnik, mintha egy gyors folyású patak lenne. Ez a szintén nézői videó pedig azt örökítette meg, ahogy egy rövid nadrágos a kezében esernyőt tartó férfi térdig merülve próbált átjutni egy hatalmas pocsolyán a Tarcsai utcában. Vastagon állt a víz a járdán, bokáig ázott, aki a Dienes Valéria utcában sétált. Itt készült az előbb látott fotó, jól látszik, hogy mostanra teljesen felszáradt a beton, pedig nagyjából este 7:30-7:30 között szó szerint ömlött az eső az égből, ezt követően pedig még egy intenzív zivatar is átvonult Szexárd felett. Az alig fél óra alatt lehulló több mint 40 mm eső a tűzoltóknak is adott munkát. Négy alkalommal riasztották a város hivatásos tűzoltóit, mind a négy alkalommal vízszivattyúzáshoz. Ebből két esetben kellett valójában beavatkozni, a másik két esetben, annak ellenére, hogy igen rövid időn belül kiértek a kollégák, már nem volt szükség vízszivattyúzásra, hiszen az magától elszivárgott. És valóban, amilyen gyorsan jött, úgy is tűnt el szinte nyomot sem hagyva kedd reggelre a vihar. Így nézett ki kedden kora reggel a Mikes utcának az a szakasz, ahol hétfőn este még az autók tengelyéig ért a víz. Csak egy-két pocsolya emlékeztetett a viharra. A Tarcsai Vilmos utca is felszáradt, itt is már csak az ágakról lehullott levelek mutatták a hétfői esőzés erejét. A meteorológiai előrejelzések szerint az országnak ezen a részén a hét elkövetkezendő napjaiban bármikor lehet számítani esőzésre, szombaton pedig akár a hétfőihez hasonló viharra is. Jövő hét hétfőre viszont visszatér a száraz nyárias időjárás.
Három utca korszerű vízelvezetését oldották meg Győrén egy 52 millió forintos pályázatnak köszönhetően. A pénzből betonozott árkokat alakítottak ki, és több helyen a meder felett átfutó hidakat és autóbeállókat építettek. A település polgármestere szerint a rendszer könnyedén megbirkozott a vasárnapi és a hétfői viharral. A Dózsa összeleszkötve a Petőfivel, a főutcával, ugye itt ér össze, és akkor ugyanúgy a Rákóczi összelett a Táncsittal. Négy utca vízelvezetését kötötték össze, háromban pedig betonvízelvezető árkokat építettek Győrén egy most lezárt pályázat keretében. Itt is volt kisebb vihar hétfő este, az új rendszer pedig jól vizsgázott. A legmagasabb szakaszon ebbe a 90 cm mély szikkasztóba gyűlik az esővíz. Jól látszik, hogy mostanra szinte teljesen elnyelte a tegnapi csapadékot, de nem csak itt szárazak az utak és a járdák az új rendszernek köszönhetően. A Dózsa-György utcában is most alakították ki a betonozott árkot. Korábban itt komoly gondokat okozott egy-egy nagyobb eső. Volt olyan épület, amelyik a víztől veszélyben volt, de ott most meg lett oldva, árok külszíni vezetéssel is, belszínivel is, és új árokkal, ami szintén földes árok volt. Ez az 52 millió forintos fejlesztés leglátványosabb része. Ebben az utcában több átereszt hidat és autóbeállót is kialakítottak a betonmeder körül és felett, és ide kötötték be a település négy forrását is. A vízelvezető rendszer kialakítására a területi és településfejlesztési operatív programon nyert forrást az önkormányzat. A polgármester szerint a beruházás épp a legjobbkor készült el. Most az utóbbi időben volt kétszer is olyan eső, amikor olyan közel 30 mm esett le, és úgy néz ki, hogy jól vizsgáznak. A szikkasztó is úgy néz ki, hogy szépen elszikkad már másnapra a víz. Tehát reményeink szerint jó volt a beruházás, és érdemes volt ezt megcsinálni. Az 52 millió forintból még arra is jutott Győrén, hogy kikotorják a falu határában található árkot, ami egy patakba vezeti az esővizet. Szúnyoginvázió van az egész országban, a folyókon levonult árhullám, az esős május és a hirtelen jött meleg miatt. Ezen a héten az ország 436 településén és 7 budapesti kerületben összesen 100 000 hektáron folytatódik a szúnyoggyérítés. Tolna megyében is megkezdik a szúnyogírtást a következő napokban. Ezen túl a katasztrófavédelem folyamatosan szervezi a védekezési munkálatokat ott, ahol továbbra is erős, néhol extrém szúnyogártalommal kell számolni, közölte az Országos Katasztrófavédelmi Főigazgatóság. A nyáron gyakrabban törik fel a strandok környékén az autókat, és a zsebtolvajok is megszaporodnak a fürdőzőhelyek közelében, ezért a rendőrség többet ellenőrzi majd a fürdők környékét, és egy figyelemfelhívó táblát is kihelyezett a szekszárdi Családbarát strand és érményfürdő bejáratára, mit nem szabad hagyni a járművekben. A hatóság továbbá arra figyelmeztette az autósokat, hogy a szünidőben több a gyalogos és biciklis gyerek az utakon, ezért érdemes még körültekintőbben vezetni. Törölközőkkel, pokróccal letakart táskák, pénztárcák, mindennapos látvány ez a strandokon, ám a zsebtolvajokat ez nem riasztja el attól, hogy elvegyék értékeinket. A nagy tömegben senkinek nem tűnik fel, hogy a jogos tulajdonos nyúl be a táskába vagy sem. Ezért fontos olyan helyen fürdeni, ahol van értékmegőrzése lehetőség. Hívták fel a figyelmet a Tolna megyei rendőrfőkapitányság munkatársai. A szekszárdi fürdőt üzemeltető cég ügyvezető igazgatója azt mondja, több intézkedéssel igyekeznek a közbiztonságot növelni a strandon. A rendőrséggel megállapodva a parkolóban itt hagyott autókat a rendőrség járőrözés során megerősített szolgálattal biztosítja. Kerékpártároló kihelyezésre került, ahol a biciklik biztonságosan lezárhatóak, és természetesen aztán a fürdő területén az értékek megőrzésére zárható öltözőszekrényeket, zárható értékmegőrzőt a recepción tudunk a nagyobb értékek számára biztosítani, és a strand területén kamerarendszert üzemeltetünk. Még mindig sokan hagynak laptopot, táskát, pénztárcát leparkolt autóban, amit a bűnözők gyakran kifigyelnek, ezért fontos, hogy ezt ne tegyük. Figyelmeztet Huszti Gábor, a Tolna megyei rendőrfőkapitányság bűnmegelőzési alosztályának vezetője. Hogy a nyári melegben leparkolt autóban ne hagyjanak benn gyereket, ne hagyjanak benn élőlényeket, állatokat, valamint látható helyen értéktárgyakat se, hiszen ezeknek ugye beláthatatlan következményei lehetnek. A helyes eljárás az, hogyha parkolóban az üres autót lezárva hagyjuk hátra.
A rendőrség munkatársai arra hívták fel a figyelmet, hogy csak kijelölt fürdőzőhelyen szabad vízbe menni, és arra is oda kell figyelnie a strandolónak, hogy a folyó sodrása és mélysége nem mindig ismert. Továbbá, ha a csónakba vízi járműben matracra úszni nem tudó ember fekszik, fontos, hogy viseljen mentő mellényt, mert az életét mentheti meg, ha esetleg vízbe kerül. A hatóság továbbá arra figyelmeztette az autósokat, hogy a nyáron több a gyalogos és biciklis gyerek az utakon, ezért érdemes körültekintőbben vezetni, a szülőknek pedig a közlekedési szabályokat átismételni a kicsikkel. A pénzügyminisztérium az idén 3,6 milliárd forintos keretet biztosít a július 1-e és augusztus 30-a közötti diákmunkaprogramra, amelyben számításuk szerint mintegy 30 ezer diák vesz majd részt. A programban a diákok 6 órás foglalkoztatását támogatják az önkormányzatoknál, illetve a versenyszférában. Jelentkezni a kormányhivatalok foglalkoztatási osztályain lehet. A kormány szerint a diákok alkalmazásával biztosítani lehet a szezonalitás miatt jelentkező többlet munkaerő igényt. A nyár és a strand szezon kezdetével egyre több üdülőhelyen telnek be a dátumok. Az emberek igyekeznek változatosan nyaralni, és a régi módszerektől, a hosszabb, egyszeri nyaralásoktól elszakadni a rövidebb, többszöri nyaralás felé. Az emberek törekszenek a megfizethető, rövidebb nyaralások foglalására, derült ki a KSH adataiból. Jelentősen megváltoztak a nyaralási szokások az elmúlt években. A legújabb kutatások szerint a magyarok inkább többször mennek el néhány napra pihenni, míg korábban a hosszabb, akár több hetes nyaralásokat részesítették előnyben. Ennek többek között az az oka, hogy nem mindenki engedheti meg magának azt, hogy hetekre elmenjen szabadságra, különösen külföldre. A strandszezon és a nyár kezdetével együtt azonban elindultak a nyári táborok is, így van olyan tanuló, aki inkább diáktársaival kapcsolódik ki a nyári szünetben. Iskolával én most nem megyek. Hát megyek ilyen táborokba, majd ilyen éneklős, meg lovas táborba. A televíziónk által megkérdezettek között szép számmal akadt olyan nyaraló, aki évek óta a Balatont részesíti előnyben, hétvégente pedig Tolna megye vízpartjaira fekszik ki. Ilyen alkalmanként szoktunk strandra, Domboriba. Mennyit szántok a nyaralásra? Hát... 100 000-nél, nem többet. Nem mindenki szereti a passzív pihenést, van, aki inkább aktív programokkal kapcsolódik ki a nyáron. Nem szeretek nyaralni, inkább elmegyek kirándulni, és kutyát sétáltatni, sportolni. A Központi Statisztikai Hivatal adatai szerint a hosszú hétvégék népszerűsége hatalmasat nőtt 2018-ban. Fele annyi magyar ment 5 napnál hosszabb időre nyaralni, mint 2017-ben. Az idei évben pedig a megkérdezettek körében is többen tervezik az olcsóbb, párnapos rövid nyaralást, mint a drágább, hosszabb üdüléseket. Szerdán csökken a benzinára, a 95-ös benzin literenkénti átlagára 5 forinttal 377 forintra, a gázolai 2 forinttal 386 forintra csökken. Az üzemanyagok ára legutóbb múlt pénteken változott, a 95-ös benzin és a gázolai egyaránt 9 forinttal lett kevesebb. Az autósok 50 forintos különbséget is tapasztalhatnak a töltőállomások árai között. Adománycsomagot kapott a szekszárdi gyermekotthon. A Rotary Klub Győr Rába jóvoltából. A szekszárdi gyermekek mindenféle édességhez, az otthon személyzete pedig alapvető élelmiszerekhez jutott, ezáltal is megkönnyítve a gyerekeknek az ételek elkészítését. A Győri Rotary Klub elnöke azt mondta, öröm számukra, hogy adakozhatnak. Minden gyermekvédelmi intézetbe viszünk egy kisebb tartós élelmiszer adományt. Ez körülbelül olyan 50 ezer forint értékű adomány, amit a mai napon le is szállítottunk, és meg is érkeztünk ide. Több mint 1000-en jelentek meg, és fejezték ki elkötelezettségüket a klub iránt a szekszárdi UFC harmadik családi napján, amelyen díjazták a plénum előtt valamennyi jól szereplő korosztályos csapatot, és az egyes csapatok legjobbjait is a 2018-19-es szezonban. Volt bizony élet azon a cirka 1 hektáros területen, ahol zajlott az UFC-s harmadik családi nap. Volt láptenisz, műhüves foci, tagball, és ki lehetett próbálni a hagyományos foci mellett az idehaza új sportágnak számító futbilliárdot, éppen az itt Szekszárdon az országban elsők között elkészült kis pályán. Nekünk nem arról kell beszélni per pillanat, hogy lesz-e másodosztályú csapat Szekszárdon, hanem azt gondolom, annak kell Szekszárdon működni, legyen egy nagyon jó NB3-as csapat, rengeteg hazai nevelésű játékossal,
és legyen egy nagyon-nagyon jó utánpótlás bázisunk, hogy ne forduljon meg a bonyhádi gyerek fejében, hogy ő Pécsre vagy Szekszárdra akar menni, sőt, még azt mondom, hogy a Pakshoz közeli településeken is ne a Paksot válasszák, hanem a Szekszárdi UFC-t válasszák. Igaz, hogy a jelenlegi felnőtt csapat éppen, hogy bent tudott maradni az NB3 középcsoportjában, ami nem éppen fényes eredmény, és ezen mindenképpen javítani kell, ismerte el az elnök. De az irány szerinte jó, az UFC 80%-át saját nevelésű játékosok vagy innét indulók alkotják, ami a mai magyar futballvalóságban bizony érték, mi több UFC-s identitás, amit mindenképpen szeretnének megtartani. Az U8-tól egészen az U19-ig férfi és női futzált is beleszámítva több mint fél ezren sportolnak az UFC-ben, amivel mennyiségi értelemben megyei lista vezető a Szekszárdi klub. Regionális híreinkkel folytatjuk a híradót. 550 pécsi iskolás kap ingyenesen ételt a nyári szünetben, 6,5 milliós önkormányzati támogatásból biztosítják a szünidei ebédet. Játékokkal indult a nyári szünet Pécsen, gamer nap volt az Expo Centerben. Sárkányhajók lepték el a Balatont, 12 csapat versengett az elsőségért. Mintegy 550 pécsi iskolás jut ingyenesen napi egyszeri melegételhez a nyári szünidő alatt. Mint azt Őri László stábunknak elmondta, idén 6,5 millió forintos önkormányzati támogatásból biztosítják a gyerekek szünidei étkeztetését Pécsett 4 helyszínen. Ezt a szülők június 24-ig igényelhetik. A pécsi önkormányzat idén is biztosítja az ingyenes nyári szünidei étkezést a rászoruló gyermekek számára. Az iskolások 6,5 millió forintos önkormányzati forrásból jutnak majd minden nap legalább egyszeri meleg ételhez a vakáció ideje alatt. Az elmúlt évekhez hasonlóan ezúttal is 4 helyszínen a nagyobb város részekben kaphat ebédet mintegy 550 gyermek. A Meszesi iskolában, a nevelési központban, a Köztársaságtéri iskolában, valamint az Éltes Mátyás iskolában. Ehhez még hozzáadódik az óvodában, illetve a bölcsödében étkező gyermekek létszáma, hiszen az óvodák és a bölcsödék bizonyos rend szerint, de nyáron is elérhetőek, ott az ingyenes étkezés lehetőségét a legkisebbeknek tudjuk biztosítani, tehát a nyári szünidő időszakában is. Nyári szünidőben is az étkezést a korábbi évek gyakorlatához igazodóan lehet igényelni. Semmilyen új követelmény nincs, ugyanúgy egy kitöltött űrlapot kell leadniuk a szülőknek, tette hozzá Őri László. Az alpolgármester kiemelte, 2010 óta jelentősen bővült a szünidei étkeztetésre jogosult gyermekek száma. Mostanra az iskolások 80%-a veheti igénybe a szolgáltatást. A kérelmet június 24-ig nyújthatják be a szülők, ezután július 1-e és augusztus 29-e között 43 munkanapon át kapnak déli melegételt a gyermekek. Játékosokkal telt meg a pécsi Expo Center szombaton. Itt tartották a nyárindító gamer napot, ahol számítógépes játékok, az ehhez szükséges eszközök, tartozékok kipróbálása, valamint versenyek várták az érdeklődőket. A fiatalok mellett az anyukák is jól érezhették magukat, ugyanis nekik fitness napot tartottak a létesítményben. Játékosokkal színpadon a Pécsi Expo Centerben szombaton itt tartották a nyárindító Gamer Nap elnevezésű eseményt, amelynek főszervezője a Visual Tip rendezvénytechnika volt. Egy 5-5 játékost hívtunk fel a színpadra, ők fognak egymás ellen mérkőzni, Age of Legends játékkal játszanak, nem tudom, hogy ismerőse ez mindenkinek, de a gyerekek biztos bizonyára ismerik ezt nagyon jól. Ebben a játékban gyakorlatilag az a show és a külön eleme ahhoz képest, ami máskor szokott lenni ilyen rendezvényeken, hogy celebekkel, mondhatjuk a youtuber világ celebjeivel játszhattok, a Kis Ádámtól a Rubenig és a Zsozé atyán keresztül. A játékosokat folyamatosan választották ki a nézők közül. Ez már a másik terem, ahova a Gamer Nap informatikai hátterét adó cég hozott érdekességeket. A virtuális valóság szemüvegtől kezdve a 4 méteres kijelzőn autóversenyes játék, vagy akár lövöldözős játékig
Látszik a fiatalokon, hogy nekik mindegy, hogy hol játszanak, csak valahol tudjanak játszani, ezért egy ilyen rendezvény ugyanolyan jó nekik, mintha otthon lennének. Én szülőként azt tudom mondani, hogy kicsit jobb is, mert itt legalább mozognak, egy kicsit jönnek, mennek, otthon meg csak a gép előtt ülnek. Persze voltak olyan játékok, amik a fiatalok egész testét megmozgatták a Gamer napon. Nem csak a legújabb, hanem a retro jegyében a régebbi gépek, játékok is bekerültek az Expo Centerbe. Az anyukákat szintén szívesen látták az eseményen. Nekik fitness napot tartottak a sátortetős nagyteremben. Idén is szolgálatba álltak a Gyermekmentők Balatonlellén. Hétfő délelőttén már 12. alkalommal kezdte meg működését Balatonlellén a Magyar Gyermekmentő Alapítvány. A szakemberek augusztus 25-éig minden nap 12 órában teljesítenek szolgálatot annak érdekében, hogy a Balatonhoz látogatók biztonságban legyenek a tónál. Ez a légútbiztosítás során egy segítség nekünk. Abban az esetben, hogyha nehéz légúttal találkozunk, abban az esetben tudjuk használni ezt az eszközt. Ezen van egy ilyen nagyon pici kamera. Modern eszközökkel felszerelve kezdte meg a nyári szolgálatot a Magyar Gyermekmentő Alapítvány Balatonlellén. Bármit elláthatunk, hiszen ez a legmagasabb szintű mentőegység, ami Magyarországon ugye létezik, a mentőorvosi kocsi. Az a legmagasabb szintű egység, annyiból speciális az az autó, ugye, hogy gyerek intenzíves szakorvosok ülnek az autón leginkább, tehát mi inkább gyerekeket látunk, ettől függetlenül besegítünk a felnőtt ellátásba is. A szakemberek a tó déli partján tavaly nyáron mintegy 300 esetet láttak el. Elsősorban allergiás reakciókhoz, közúti és vízi balesetekhez, napszúráshoz és kiszáradáshoz riasztották őket. Amikor kitör a szünet, akkor a gyerekek nagy része, vagy legalábbis egy jelentős része a Balaton mellett nyaral, tehát itt igencsak megnő a gyerekeknek a jelenléte, és így sajnos a beteg gyermekeknek is a száma, és ezért segítjük itt az Országos Mentőszolgálat munkáját a Balaton mellett is. A szakemberek arra figyelmeztetnek, hogy azokat a gyermekeket, akiknek nincsen vízbiztonsága, csak mentő mellényben szabad a vízbe engedni. A szülőknek a parton pedig ügyelniük kell arra, hogy a nap ellen sapkával és naptejjel védjék a kicsiket. Kánikulában pedig a folyadékpótlásról is gondoskodjanak. A Magyar Gyermekmentő Alapítvány munkatársai és a gyermekmentő autó augusztus 25-éig naponta 12 órában teljesít szolgálatot Balatonlellén. Sárkányhajók lepték el a Balatont. 6. alkalommal 12 csapat részvételével rendezték meg a sárkányhajó bajnokságot. A leggyorsabban a nyímiek eveztek, így ők állhattak fel a dobogó legfelső fokára a Balatonföldvári versenyen. Mentő mellény nélkül nem indultak el sárkányhajóikhoz a versenyzők. 12 csapat mérte össze tudását a 100 méteres pályán. A sárkányhajózás nagyon kedvelt, evező sport mind a fiatalok, mind a középkorosztály körében. Egyre népszerűbb azért, mert könnyen elsajátítható amatőr szinten. A profik persze az egy teljesen más történet, de nagyon könnyű beülni, kicsit az ember mellé evez, az sem probléma, hogyha nem egyszerre eveznek, tehát akár baráti társaságok, akár cégek nyugodtan beülhetnek, és rögtön egy hatalmas élményben van részük. 6. alkalommal is baráti társaságok, munkahelyi közösségek, valamint a környező települések csapatai neveztek. Most az időjárás nem tette lehetővé, hogy sokat edzünk, ahogy az előbb említette a Gyuri, nagyon időjárás függő a sárkányhajó, főleg a Balatonon, mert sima vizet kíván, de amikor nem tudtunk kimenni a vízre, akkor erőléti edzéseket végeztünk. Gruber Attila első ízben erősítette a balatonboglári csapatot. Ausztráliában ismerkedett meg a sárkányhajózással, ahol csapatával egy versenyen első lett. Remélem, hogy itt a meghívó csapatom, meglepő módon egy boglári csapat, egy baráti társaság hívott meg. Az első futamot megnyertük, szerintem elég meggyőző előnnyel, és bízom benne, hogy a következő csoport társaimat is sikerül majd magunk mögé utasítani. Nagyszerű sport ez, hiszen egyrészt egy evező sport, másrészt pont azért, mert sokan ülnek a hajóba, egy hihetetlen jó csapatsport. És hát tudjuk jól, a csapatsportra nem csak itt, hanem mindenütt szükségünk van. A futamok nyertesei egyenes ággal jutottak tovább, míg a vesztesek Vigaszágon akár a döntőig is küzdhették magukat. A 16 fős amatőr csapatokban maximum 4 fő igazolt sárkányhajó versenyző szerepelhetett, továbbá legalább 4 nőnek kellett a hajóban eveznie. A dobogó legfelső fokára a nyímiek csapata evezte be magát.
És végül nézzük, miről szólt ma a híradó. Gyerekgyilkosság. Térkővel végezte ki a 6 éves áldozatát a szekszárdi gyerekgyilkos. Özönvíz. Percek alatt kerültek víz alá Szekszárd utcái az eső miatt. Vízelvezetés. 3 utcában alakítottak ki betonozott árkokat Győrén. Zsebtolvajok, autófeltörések. Több lesz a rendőr a strandok környékén. Szerdán füllett, meleg, változóan napos idő valószínű, de elszórtan kialakulhatnak záporok, zivatarok. Mára köszönöm figyelmüket, friss hírekkel legközelebb szerda este jelentkezünk. Viszontlátásra!